Sziasztok! Én Marszkrop vagyok, és elkezdtünk egy újabb videóhoz, amiben a Marvel Academy játékkal fogunk játszani. Elnézést a kiejtésért, nagyon szól az angol kiejtésem. És már előre haladtam, mert eleinte csak vasember volt rang 1-en, én meg már rang 3-ra fejlesztettem. És már itt van Loki, Fekete Özvegy, Falcon, meg azt hiszem Dongó, ez a Vaps. Mindegy. És azt szeretném a videó elején kérni, hogy tudtok valami jó játékot, írjátok le kommentbe, és eleinte like és feliratkozás. És ha szeretnétek még több részt ebből a Marvel Academy-ből, hozzászólásból szeretném látni a kommenteket, vagy szeretnétek még látni. Na, itt van a kis, hogy hívják, küldetés táblánk. Itt el lehet küldeni a hősöket, hogy hívjákra, ilyen gyakorlásra. És itt van 2 perc, úgyhogy 2 percig megy el inni, Loki meg ott táncol. Az előbb, amikor elküldtem, 1 óráig táncol, még 8 óránál, 48. Nem tudom, megint Odin. És nem tudom, hogy még mi legyen. Már itt, ha minden igaz, fölfejlesztettem Dongót. És itt van Amerika kapitány. És itt van ő. Egg Huntress. Nem tudom, hogy kell kiejteni. És mutatok nektek még valamit. Igen. Hát és Quake. És itt van Vision, vagy nem tudom. És aki látta bosszúállókat, Amerika kapitány 1-2-3-ot, az már belélhette magát a sztoriba, mert a bosszúállók 2 és az Amerika kapitány 3 között van összefüggés, és meg szeretnék nektek mutatni valamit, ami az, hogy hívják. Itt valahogy megoldottam, hogy lehessen vágni, csak nektek itt látszódik, mert megnyomom ezt a gombot, és már itt is vagyok. Ez jó vágásmódszer, csak hogy hívják. Ti látjátok, hogy fogok vágni, de mondjuk ha Minecraft gameplayt veszek fel egy csomó erdő területtel, akkor jó kiírtástól meg titeket. Közben itt megnézem Dongo hogy áll. És azt elfelejtettem nektek mondani, hogy 29 másodperctől már ingyen felgyorsíthatjátok. Szóval ilyen. Közben itt el kéne helyezni ezt a péket. Végzett Amerika kapitányom. Amerika kapitány, a Dongó is végzett. Várjál, még van feladat a Amerika kapitánynak. 55 szekig, 55 másodpercig lő, amit fölfejlesztettem, mert ez eleinte 1 volt. Kicsit laggolt, elnézést kérek érte. És most arra az épületre spórolok, amit láthattok az előbb. Minden Lokival van, gyerek! Jó van, akkor amerikai kapitány is repülni fog. Na, mi a helyzet, főnök? Menj repülni? Közben itt nézem, hogy mit vehetnénk. Igen, meg tudnám venni ezt az Avenger Side-ot, vagy nem tudom mi.
Nekem ez a motor nagyon tetszik, gyerekek. Hát, ja, csak nehezen töltődik fel az a már hetesen nagyon, nagyon nehezen töltődik vissza az a fos szintizé, ami mutatja a szintet. Jó van, kész vagy. Jó van, te hol tartasz? Megvárhattam volna, tudom. Repülj még egy percet, ember. Megáll az észrevet. És aki látta az Amerika kapitányt, annak feltűnik, hogy mi ez a léghajó. Ez a hidráknak a léghajója. És az volt, mert vannak átvezetők, hogy leharcolták vasemberék a 3 hidrásot, és utána jöttek ide a léghajóval, és most kezdték el eregetni ezt a szörnyű gázt. De én már várom, mi lesz következő átvezető, Bence meg hogy már a veszterepülést. Na, hát ez zajokért elnézést kérek. Így, meg. Akkor azt már lehet mondni, hogy te is lőni fogsz. Köszönöm. Ennyi percnél járunk, 7 óra, 7 perc 10-nél. És ez, amit itt láttuk, ez a Stark Tower, itt elemeztük vasemberrel ezt a törött vasember fejet, és abból indult ki az egyik átvezető. 18 óra. Mindjárt negyed. Amúgy azt szeretném nektek itt megmutatni, hogy ez kijött nekem, ez az egész közbeszmél. Nem tudom, miért indítottam el. Ezt meg nem tudom, hogy lehet kinyitni, de ha valaki játszott már, vagy játszik valaki ebből a játékkal, és már ki tudta nyitni, írja le nekem, nagyon szíves, hogy nyitotta ki. De szerintem elmegyek 9 vagy 10 percig, utána abba hagyom, elnézést kérek. És igazából mondani is tudok semmit. Szóval azt akarjátok, hogy legyen valami folytatása ennek a játéknak, like, és komment szekcióba írjátok le, de én Macskroft voltam, és sziasztok! Macskroft voltam, sziasztok!